Sziasztok! A veteményes kertemben télen is nagyon sok zöldségféle található. Van, ami a tavaly tavaszi vetésből maradt itt, illetve van, amit tavaly októberben, novemberben vetettem el. Az egyik kedvencem a kalette, ami Magyarországon fodros bimbó, fodros kelbimbó néven ismert. Ez a növény a kelbimbó és a leveles kell keresztezéséből származik. Nagyon jól bírja a fagyokat, így egész télen szedhető. A növény szárán nőnek ezek a virágszerű bimbók, melyeket nyersen és főzve is egyaránt lehet fogyasztani. A kalette a kelbimbóhoz hasonlóan magas szárat fejleszt, és ugyanúgy a szár mentén nőnek az ehető részei, mint a kelbimbónak. Nagyon szívós növény, és jól bírja a téli fagyot, a havat és a jeget is. Folyamatosan lehet szedni a virágcsírákat egészen tavaszig. Akár ki is lehet húzni a növényt a földből szárastól, és úgy leszedni ezeket a kis virágkezdeményeket, vagy pedig szépen letörni róla, alulról felfele, mindig igény szerinti mennyiséget lehet szedni. Gyönyörű a zöldborsom, és ha nem kap nagy hideget, akkor nagyon szépen át fog telelni. -4, -5 fokot még nagyon jól bír. Ennél hidegebb időben kicsit meg szokott fagyni a borsónak a levele, nagyon szépen ki szokott újra hajtani. Itt sokkal korábban szokott zöldborsom lenni, mint a tavaszi vetésnél. A másik nagyon szívós növény, ami a kertemben van, az a kelbimbó. Itt, ahogy látjátok, a kelbimbónak a felső leveleit kitörtem, mivel ezzel lehet ösztönözni a növényt arra, hogy nagyobb bimbókat fejlesszen. Ez egy picit már kinyílt, mert a kelbimbókat decemberig érdemes leszedni, utána is nyugodtan a tövön lehet hagyni, de már nem lesznek olyan szép kerek formájúak. Ebből van zöld és lila fajta is. Ez is nagyon jól bírja a hideget, a fagyokat. Ezt is folyamatosan lehet szedni, mindig amennyire szükség van. Itt láthatjátok a lila kelbimbót. Ezen kevesebb bimbó van, mint a zöld fajtán, de ez is nagyon szépen szokott teremni. Szintén nagyon jól bírják a hideget a leveles vagy fodros kelek is. Ezeket is lehet egész évben szedni. Van kétféle brokkolim is, az egyik, ami rendes nagyméretű fejet hozott. Ezt a brokkoli fejet levágtam, és most az oldalhajtásokból nőnek ki kisebb brokkolik. Van a spárga brokkoli, vagy brokkolini. Itt a rózsák mellett a szárrész is nagyon zsenge marad, és az is nagyon finom párolva. Van a kínai brokkolim, itt az oldalhajtásokból a levelek alól nőnek ezek a kis hajtások, és ezeket szoktam párolva megenni. Van többféle zöld tépő káposztafélém, némelyik megnő 1,5 méter magasra, hatalmas levelek nőnek rajtuk, és nagyon jól viselik a hideg időjárást. -8, -10 fokban sem lesz igazán bajuk, amint javul az idő, úgy új leveleket fognak majd hozni. Itt látható a salátam, ez nem túl egyenletesen kelt ki, de így is elégedett vagyok az eredménnyel. Nagyon jó esős volt az ősz, így nagyon szépen meg tudtak erősödni. Van többféle hagymafélém, itt van a póréhagyma, van zöld hagymám is, melyből a nagyobbakat már most lehet enni. Tettem ősszel vöröshagymát is, általában tavasszal szoktam eltenni, mert tovább eláll, de most tettem pár sort októberben is, így korábban lesz majd vöröshagymám. Gyönyörű az őszi fokhagyma, amit októberben tettem el. Ebben a hónapban, azaz februárban el fogom tenni a tavaszi fokhagymát is. Itt a fokhagyma mellett a mangold nő, mint a gaz. Itt tavaly mangold volt, ami elszórta a magját, és az elszórt magok keltek ki a tél folyamán. Itt van egy kóbor kapor is, ami szintén elszórta a magját, és abból bújt ki. Többféle színű mangoldom is van, ezek itt nagyon szépen áttalálták, és hogyha meg is fagy a levelük, akkor is majd újakat fognak hozni. Van pár sor lóbabom, ezeknek ilyenkor a hajtását szoktam párolva megenni. Termés nagy valószínűséggel nem lesz rajta, mert már most nagyon lehűlt az idő ahhoz. Elkezdett hajtani a sóska is, és itt további mangold levelek találhatóak. Ez is tavaly elszórta a magját, és abból bújtak ki ezek a szép mangold palánták. Az áttelelő retek is jól bírta még a hideget, így bízom benne, hogy kora tavasszal már friss retket fogok szedni. A spenót az már hamarosan szedhető lesz. Tavaly ősszel 3 fajta spenót magot vetettem el, nagyon szépen kinőttek, és amint jön a jó idő, gyönyörű nagy leveleik lesznek majd. Petrezselyem gyökérből valamelyik elszórta a magját, és az kelt ki, ez itt nagyon sűrű, ezt majd nagyon ki kell egyelnem. Illetve itt van, amit magról vetettem el, ez is nagyon sűrű lett, majd ezt is tavasszal ritkítani fogom.
A rozmaring szintén egy olyan növény, ami egész télen áttelel, így folyamatosan lehet szedni a friss rozmaringot. A rukkolám minden évben újraveti magát, és gyönyörű nagy bokorrá szokott nőni, a csicsóka is egészen tavaszig szedhető, és kitűnően áttelel a földben. Nektek milyen zöldségfélétek van a kertben, ami egész télen áttelel? Köszönöm, hogy velem tartottatok, sziasztok!